Üdvözöljük a KaméBK tolókapukhoz készült ipari automatika alapvető konfigurációs útmutatójában. Nyissa ki a kioldóajtót a háromágú kulccsal, majd csavarja ki a csavart a vezérlőpanel fedelének eltávolításához. Zárja vissza a kioldóajtót az E8 hibaüzenet törléséhez, amely azt jelzi, hogy a kioldóajtó nyitva van. Az első beállítandó paraméter a nyitási irány, az F54 funkcióval. Válassza a 0 értéket, ha a kapu balra nyílik, vagy az 1 értéket, ha jobbra nyílik. Egy adó programozásához az AF kártyát a vezérlőpanelen belül kell telepíteni. Válassza ki az U-1 funkciót. Válassza ki a felhasználóhoz rendelni kívánt funkciót. 1 a lépésenkénti, 2 a szekvenciális, 3 a nyitás, és 4 a részleges nyitás. Ezután nyomja meg az Enter billentyűt a megerősítéshez. A kijelzőn megjelenik a tárolni kívánt adógombhoz társított felhasználói szám. Nyomja meg a tárolni kívánt gombot. Ezután várja meg a megerősítő üzenetet. Ez az automatika legfeljebb 250 felhasználót képes tárolni. A biztonsági eszközök, például egy fotocellapár konfigurálásához, először csatlakoztatni kell őket a 2 és CX kapcsokhoz. Ezután engedélyezze őket az F-2 funkcióval. Válassza ki a hozzárendelni kívánt funkciót. C1 újranyitás-zárás közben, C2 újrazárás-nyitás közben, C3 részleges stop, csak engedélyezett automatikus zárás esetén, vagy C-4 akadályra várakozás. Ebben az esetben válassza a C-1 értéket, majd nyomja meg az Enter billentyűt a megerősítéshez. Ha egy másik fotocellapárt is szeretne használni, ismételje meg az eljárást az eszközök 2 és CY kapcsokhoz történő csatlakoztatásával, majd válassza ki az F-3 funkciót. Ha ellenőrizni szeretné, hogy a kiválasztott bemenetekhez csatlakoztatott fotocellák minden nyitási és zárási parancs után megfelelően működnek-e, a TS kapcsot csatlakoztatni kell. Az alábbiakban 2 példát láthat. A biztonsági eszközök tesztjének engedélyezéséhez az F5 funkciót engedélyezni kell. Lépjen be a funkcióba, és válassza ki a TS kapocshoz csatlakoztatott biztonsági bemeneteket. Az automatikus zárási idő beállításához válassza ki az F19 funkciót. Ezután állítsa be, hány másodperc teljen el az automatikus zárás megkezdése előtt. A kapu nyomógombbal történő vezérléséhez az 1, 3, 3P, 4 és 7 kapcsokat használhatja. Válassza ki az F-7 funkciót, hogy a 7-es bemenetet lépésenkénti vagy szekvenciális működésre állítsa be. A kézikönyv számos további opciót és funkciót tartalmaz, amelyeket a dodge.kamé.com oldalon tekinthet meg. Reméljük, hogy hasznosnak találta ezt az útmutatót, és köszönjük, hogy a Kamét választotta automata kapujához.